jogi egyetemen ösztöndíjasa voltam egy pécsi cégnek, ott le kellett húznom 2 évet, de a terveim között már az volt, hogy fölmegyek Budapestre, és egy hirdetésre jelentkeztem az Andersenhez. Az Egyesült Államokban voltam kint ösztöndíjjal, és ott az adózás, a pénzügyi jog, üzleti jog felé orientálódtam. Én az Egyesült Államokban hallottam a kinti ösztöndíjam folyamán először a nagy tanácsadó cégekről. Én úgy emlékszem, az akkori megítélés szerint is az Andersen volt a legerősebb, úgyhogy nekem határozott célom volt a hazajövetelem után az Arthur Andersenhez kerülni. A csatlakozásomat követő 1 hét sem telt el, amikor volt egy céges rendezvény. Addig én sosem nyertem soha semmilyen szerencsejátékon vagy tombolahúzáson, de én nyertem meg a fődíjat. És sose felejtem el, mikor kimentem a színpadra átvenni, akkor egy gyenge pillanatomban visszautasítottam udvariasan, hiszen még 1 hetese dolgoztam a cégnél, és úgy éreztem, hogy ez kicsit visszás. És akkor odalépett mellém Mr. Förcs, az akkori cég vezető partnere, és azt mondta, hogy szó sem lehet arról, Farkas, hogy te ezt visszautasítod, te ezért nagyon keményen meg fogsz dolgozni. Az Andersentől vadászott le a GE közvetlenül. Akkor ugye az volt egy ideális karrier path, hogy a tanácsadásból kicsit kimész az industryba, a gyakorlatba, a cégekhez, megnézed ott ez hogy működik, és aztán majd visszamész ezzel a tapasztalattal. De én kint ragadtam a GE-nél, rövid 21 évig. Az adózási, pénzügyjogi karrierem azért az a GE-nél teljesedett ki, de még egyszer aláhúzva azzal a nagyon kemény iskolával, amit az Arthur Andersen megalapozott. Én örömmel hallottam róla, egy kicsit féltettem is az Andersent, tehát mondjuk úgy, hogy egy ilyen izgalommal teli örömérzet, egy kis nosztalgia, voltak az első érzések. Hát, hogy mit várok, az biztos, hogy ugyanazt a minőséget, amit az Arthur Andersen képviselt a 90-es években, és azért ez nem kicsi kihívás, hiszen most is úgy gondolom, hogy abban az időszakban ez volt a legerősebb tanácsadó cég. Talán elvárás és még nagy kihívás az, hogy így újra nagyok közé lépve el tudjon szakadni azoktól a merev rendszerektől és struktúráktól, ami véleményem szerint bénítja most a nagy tanácsadó cégeket.